hallom, még nem hallottam így. Na, majd fog meg. Hol az ünnepen? Na, gyere onnan! Tamás! Gyerünk, Tomi! Tamás! Napot, Gyere, Szári, gyere! Boldog szüli napot, boldog szüli napot, Tamás! boldog szüli napot. Na gyerek, ugye? Bravo! Bravo! És most nyald meg a tortát. Na Nyald gyerek, meg. tegyük ide le. Jaj, de gyönyörű! Hogy az milyen szép! Így az ujjaddal. Ami? Nem volt a krémet. Azaz, a ólódra is. Finom. Hát nincs elragadtatva. Nem, én tudom más is énekelni? Sára, te is megnyaltad? Nem. Nyald meg. Szabad? Persze, Jó, mindenkinek. hogy Isti mit meg nem enged? Hűha! Jaj, na milyen volt? Milyen volt, Sárika? Miki, te meg akarod? Sára, milyen a torta? Finom. Pici. Hát alig várj. Na? Ezt a tortát. Szereted a tortát? De most szeleteljük, jó? Boldog születésnapot. Kívánjuk, hogy legyen még